feltápászkodott és tüdében a földhöz vágta a lókos isakját. Óriásit hibázott, ezt mondja az általunk megkérdezett vezetéstechnikai szakértő. A gépkocsi vezetőjének nem sok esélyt hagyott arra, hogy mentsen. Próbált lassan manőverezni, de az idő rövidsége miatt ez nem volt kivitelezhető. Gomkötő Ferenc szerint a motoros figyelmetlensége vezetett a karambolhoz. Bizonyára takarásból kanyarodott be, valószínűleg követni szerette volna az előtte haladó járművet, de mindig meg kell győződnünk saját szemünkkel arról, hogy a bekanyarodás nem ütközik akadályba. Az Opel szélvédője összetöltanázóan a motorostól, aki könnyebb sérüléssel megúszta, és szerencsére a busz megállóban sem volt senki. Ebben közülük 5-öt már le is tartóztatott a bíróság, milliárdos délalföldi számlagyárral csapott le a NAV. Olyan cégeket működtettek, amelyeket csak azért ezzel 2 milliárd forint áfát csaltak el. A rajtaütéskor több mint 1 milliárd forint értékben foglaltak le bankszámlákat és nagyértékű